sok 1000 pont környékén ennek a hónapnak a végére. Ha elértem az 1000 pontot, a következő hónapban ugyanezt megcsinálom, akkor lesz 2000 pontom, és még egy picit hozzáteszek, 500-at, leszek igazgató. A 2500 pont az első szint, amit mérünk. Vannak ilyen kicsikék is, de azokkal nem foglalkozunk ilyen 5 forintos tételekkel, mert ugye ezeket nem szeretjük, ez az elsődleges cél, hogy ezt elérjük, ugye? Apró lépésekkel nem foglalkozunk, nagyobbra törünk. No, mert így van. Aki elaprózza, sokáig halad. Aki nagyokat lép, egy gyorsabban odaér. Szokták minden felénk. No, összeadódnak a hónapok így is. Nekünk az a célunk első körben, hogy csináljunk olyan munkatársakat, mint amilyenek mi vagyunk, és azokat a munkatársakat próbáljuk meg egy kicsit inspirálni. Először 3-at. Nekem 3 kedvenc számom egyébként, és valószínűleg azért nem tudok innen elmenni erről a 3-asomat, úgy szerettem. 3 munkatársat, hogyha hozzásegítünk ahhoz, hogy elérjék az igazgatói szintet, akkor belőlünk klubint igazgató lesz. Miért jó az nekünk? Mert már nem 20%-on vagyunk, hanem fellépünk 26%-ra. Az azért már csak jobb, mint a 20, és itt már azért valamennyi jutalékot is kapunk. Nem sokat, de valamennyit kapunk. Ez olyan 20 és 50 000 forint között mozog, attól függően, hogy mennyi a havi pontszámunk. Én azt szoktam mondani, hogy valahol az üzletet el kell kezdeni, és nagyon-nagyon fontos, hogy egy kezdőnek elmondjuk, hogy itt ennyit lehet keresni. Tőlem nagyon sokszor megkérdezték már, hogy és akkor te már mennyit keresel? Én meg szoktam mondani, hogy mennyit, azért őszintén, hogy ne csalódjon, vesztettem már csalódás miatt embert. Ti is mondjátok el őszintén, hogy ez még nem az a szint, ahol nagyon sokat lehet keresni. De szépen haladunk fölfele a létrán, és utána a következő hónapban még segítünk 3 munkatársnak, azaz összesen 6-nak, hogy ők is igazgatók legyenek. Elérjük a 32%-os gyémánt szintet, ami 150 000 forint környéki fizetéssel jár. Ez miért jó? Mert innen már kimozdultunk a minimálbérből, már egy kicsit többet keresünk, és én azt gondolom, hogy ezen a szinten már úgy gondolkodnak az emberek, hogy ez a mi üzletünk. Innentől kezdve komolyan veszik az üzletet, de én nagyon-nagyon szeretném, hogyha mindenki komolyan venni az első pillanattól kezdve az üzletet, és mindenki üzletként gondolna rá az első pillanattól kezdve. Egy lépéssel tovább megyek még a marketing tervnek azon részében, hogy itt nem áll meg a fizetésünk, hanem van az első függőszeletünk, amivel még ugye tudunk keresni, hogyha 2 lábon megcsináljuk az 5000 pontot. Hát ez nagy szám. 2-szer 5000 pontot megcsinálni, de nem lehetetlen. Segítenek benne az éviek, mégpedig úgy, hogy olyan ösztönző programokat találtak ki, amivel ezeket nagyon-nagyon szépen meg tudjuk alapozni. Mégpedig ugye az új ösztönző program, 2 mondatban, aki nem hallott még esetleg róla, 400 pontot kell csinálni 3 lábon, és akkor utána szeptemberben jövünk wellness hétvégére. Ki jön wellness hétvégére? Én. Mindenki, jól jó. Hát egy kicsit kevesen vagyunk, de húzzatok bele, mert nekem az az információ, hogy aki nem csinálta meg az első hónapot, az is jöhet. Úgyhogy még egy kicsit kaptatok új lehetőséget. Húzzatok bele, mert a 400 pont nem olyan túl sok, és meg lehet csinálni 3 lábon, és az alapban fog segíteni benneteket, hogy a 2 lábon 5000 pontot is el tudjátok érni. Ez mind erre fejleszt, és mind erre tanít bennünket. Én nem mennék tovább a marketing tervből per pillanat, mert hogy nagyon sok mélységbe bele lehetne még itt menni, meg hogy honnan jön a pénz, meg miért jön. De én szeretnélek benneteket egy kicsit ösztönözni arra, hogy csináljuk meg ezt a 400 pontot. És én azt gondolom, hogy a marketing tervet mindenki el tudja, vagy a szponzorát mindenki el tudja mondani, viszont ösztönözni csak így tudunk benneteket. A
Aki volt az előző előadáson, az tudja, hogy akkor is készültem valamivel, most is készültem nektek valamivel, nagyon-nagyon sok szeretettel. Mindenki tudja róla, hogy Szabó Péter a kedvencem, tőle idéztem egyet a hátuljára, és az elejére pedig az előadásom első anyagát raktam föl. Könyvelőként tudjátok használni őket, mindenki egyet vehet el belőle. Meg van számolva, úgyhogy tudom, hogy mindenki csak egyet vehet belőle, hogy ettől többre jobb, köszönöm szépen. Használjátok nagyon sok szeretettel. És ha már könyvek, szoktatok minden nap olvasni? Igen. Aki olvas, az tanul, aki tanul, az halad, aki nem, az nem marad. Engedjétek meg, hogy elmondjak egy 2 napja történt eseményt. Azt mondta 17 éves lányom, aki egyébként itt ül a köreimben, anya, adjál nekem valamit olvasni. Hát ez nem egyszerű feladat, 17 éves gyereknek jutunk a kezébe olvasni. Szabó Pétert választottam, állj félre a saját utatból, és majd utána, ha szünetben megkérdezitek tőle, hogy mi volt a véleménye a könyvről, egy mondatban csak annyit azt mondta, kötelező olvasmányát tenni. És ez a 17 éves gyerek véleménye. Mennyivel van ő előrébb, mint mi? A sokkal. Években biztos. No de, kívül lesz a cserebogár, hallunk, 4 éves kislányom is ugyanezt tudja, úgyhogy teljesen mindegy. Én hoztam nektek 4 könyvet ajánlóba, mert könyvek nélkül nem tudunk élni. Alapkönyveket hoztam el nektek, azért, mert ha nincsenek meg az alapok, és nem tudjuk letenni az alapokat megfelelően, akkor sajnos nem tudunk ráépítkezni. A mi üzletünk nem megkelett módjára épül, hanem stabil lábakra. Stabil lábakra csak akkor fog tudni felépülni, ha megtalálod a megfelelő 6 embereket, és ez a 6 ember úgy dolgozik, ahogy te mutatod neki, és úgy jön veled, ahogy te mutatod neki. Az alapok legfontosabb része az emberek megközelítése az MLM-nál. Dévényi Tibi bácsi, nem bocsánat, Laci bácsi, mert mindig Tibit mondok. Pöttyös labda. Tehát nem a pöttyös labda, hanem a másik, bocsánat, de mindig eltéveztem, pedig tudom. Ő könyve. Aki nem tudja esetleg, hogy hol lehet beszerezni, segít. Még egyszer hozzá. Az emberek megközelítése az MLM-nál. Ez olyan alapszinten írja le, hogy hogyan tudjuk, hogy ne ijedjenek el az MLM-től. Nagyon-nagyon sok MLM sérült van ma per pillanat az országban, akik amikor meghallják, hogy MLM, akkor világra akarnak szaladni, hogy ez nekik nem munka, ez nem lehetőség. Ha elolvassátok a könyvet, megértitek, és megtudjátok, hogy hogy lehet őket megszólítani, és következő rendezvényre mindenki azt fogja érezni, hogy nem egyedül jövök, hanem még 3-at hozok magammal, mert tényleg működik. Amit leír benne, nagyon-nagyon szépen. Dévényi Laci bácsinak van még egy könyve, amit úgy szintén kötelező olvasmányát tennék, mi az MLM. Sajnos nagyon sokan nincsenek az MLM fogalmával tisztában. Nekem sokszor szokták mondani, hogy ha csak 6-ot kell hozni, akkor az nem igazi MLM. Nincs ilyen kikötés a Gano Excelnél, hogy csak 6-ot lehet hozni, viszont a marketing terv, hogy a legtöbb ütelékot föl tud venni, ez alapján épül fel. Nincs olyan, hogy csak 6-ot, de hogy legjobban járják, 6-ot tudsz hozni. Ahhoz, hogyha már elkezdtünk dolgozni, és elolvassuk, és tudjuk az alapokat, és le tudjuk tenni az alapokat, és a 400 pontokat első lépésként meg tudjuk csinálni, mert addig még ezt a pici célt nem tudjuk kitűzni magunknak, hogy 400 pontot csináljunk 3 lábon, addig mi hiába beszélünk a marketing terv többi lépéseiről, ha nincsenek meg az alapok. Tűzze ki célul mindenki, hogy ebben a hónapban megcsinálja 3 lábon a 400 pontot, mert nem lehetetlen. És ha már itt ezt meg tudtuk csinálni, de legyen meg csak 2,
Ha már ezt meg tudtuk csinálni, mi, akik itt vagyunk, azt gondolom, hogy mindannyian vezetők vagyunk, és nem szabad szem elől téveszteni, hogy ezt meg kell tudnunk csinálni. Ki kell tűzni célnak, és meg lesz. Azt gondolom, hogy mindenki szeretne itt köreinkbe milliómos lenni. Ugye? Vagy legalábbis annyit keresünk, hogy milliómosok legyünk. A GANA-Excelnél ez a lehetőség adott, Brian Tracy pedig megmondja a hogyan legyél önerőből milliómos. Nagyon-nagyon jó könyv, nagyon gyorsan elolvasható. Nem egyszer olvastam már el, látszik a lapjain, nagyon szívesen körbeadom, mert 21 lépésbe tanulja, hogy hogyan tudsz milliómos lenni. De csak akkor, hogyha az MLM azon lépéseit, amit kezdetben mondanak, azokat betartod. Menj a szponzoroddal, olvasd minden nap, hallgass CD-ket, 100%-os termékfelhasználó legyél csapatjátékos, ami nagyon-nagyon fontos. Én azt érzem nagyon sokszor, testvérvonalaknál is és a saját vonalamban is, hogy azért nem adunk át egymásnak információt, hogy ő nehogy már megtudja, mert hát ő nem hozzám tartozik. És ez nem igazi csapatszellem. Mi itt mindannyian egy úton megyünk, mindannyiunknak az a célja, hogy a GANA-Excel és mi sikeresek legyünk. Nem szabad információt eltitkolni. Tudom, hogy erről sokszor nem szabadna beszélni, de ki kell mondani valakinek, hogy attól, hogy testvérvonalon van, attól még átadhatjuk neki az információt, és át is kell adni az információt. Mi Kákonyi Évivel voltunk egy mesterelmenapon, és ott mi azt tanultuk, hogy a tudás akkor válik igazán tudássá, ha azt megtanulod át is adni. Ez valóban így van. Én is így érzem, hogy amíg magamban tartottam, amit tudtam, addig nem fejlődtem annyira, mint azóta, mióta megosztom másokkal is a tudásomat. Ha már picit feljebb haladtunk a ranglétrán, és esetleg már van egy pici csapatunk is, akkor hogyan tegyem a csapatomat sikeressé? Ez nagyon-nagyon fontos, mert én lehetek sikeres, én akarhatok bármit, hogyha a csapatomnak ezt